Amikor jött az első gyerekünk, mi már előtte elkezdtünk járni pszichológushoz, meg párterápiára, hogy fölkészüljünk arra, hogy milyen lesz szülőnek lenni, és ne menjen rá a mi kapcsolatunk. Kell valakinek dönteni egy kapcsolatban? Lehet teljes egyenjogúság egy kapcsolatban? Személyiségektől függ, és nem nemi szerepektől. Amit nagyon sokan szerintem nem hagynak, vagy nehezen hagynak a gyerekeiknek, hogy legyenek gyerekek. Én 30 évesen ismertem meg a férjem, és én 30 évig hordoztam egy bizonyos tulajdonságot, ami egy nagyon rossz tulajdonság. Sokat hordozom, csak az egyik, igen. És ő azzal engem szembesített, amikor összeköltöztünk, hogyha ezt én nem vetkőzöm le, akkor mi nem tudunk együtt lenni. Mi volt ez? Feltételezek én is dolgokat arról, hogy az ő fejében mi van, és én azt szerint cselekszem, meg reagálok rá, és aztán kiteszi az asztalra, hogy hát nem, mert ő egyébként teljesen máshogy érzi magát ebben a helyzetben, és vice versa. Hát sziasztok, ez itt újra az Édes Négyes, a párkapcsolati talkshow Orsival és velem. Ma is nagyon izgalmas témákat hoztunk nektek, nagyon jó fej emberekkel, úgyhogy... De dicsérget egyből, vagy nem? Nem gondoltad? Nem. Viszont a témák is nagyon sikamlósak lesznek, lesz minden párkapcsolat. Kártyák azok adottak, így ugye? Így van, nagykönyv, utódó. Örítő. Hát az Orsi. Hát az én vagyok tényleg. Alapból kiúzta. Na nézzük, hogy kik lesznek a mai vendégeink. Pál Marci és Hanol Ádám, vagyis apa és apu szivárvány családként élnek 2 örökbefogadott gyermekükkel teljes boldogságban és harmóniában. Rengetegen követik és szeretik őket. Párkapcsolaton belül fontos számukra a törődés egymással, saját magukkal és persze a kapcsolattal. Mindenről van véleményük, amit őszintén és nyíltan kimondanak. Velük beszélgetünk most. Ádám, Marci, örülünk, hogy itt vagytok. Sziasztok! Szerintem kezdjünk, egyből húzzunk egyet, különböző témakártyáink vannak, egy-egy gondolatébresztő szóval. Az első. Ennyi minden Na, lehet. mire gondoltunk vajon? Vagy ti mire gondoltok az első? Húha, lehet az első gyerek. Lehet az első csók, vagy amikor először találkoztunk. Én arra gondoltam itt, hogy az első dolgok egy kapcsolatban mennyire befolyásolhatják a jövőt. Az első csók, szex, szülőbemutatás, konfliktus, bármi. Az első fontos lépés az elsők között. Mennyire fontosak az elsők? Én amikor először meglettem az Ádámot, akkor ilyen full szerelmes lett, tehát hogy így azonnal. Szóval az első az ilyen nagyon pozitív volt. Vagy ez egy ilyen élmény, az mindig megvan a kép, amikor először ránéztem az Ádámra. Nagyon jó. A déli pályaudvarnál, egy buli volt a déli pályaudvar. A jegypénztárok helyén volt egy milyen buli? Úristen, milyen buliba jártam? Régen ott volt egy rendezvényhelyszín. Néha voltak ott bulik, és az egész le volt zárva, és akkor egy buli volt. És akkor emlékszem, hogy én a pultnál álltam, az Ádám meg ott táncolt, és akkor egymásra néztünk, és szerintem olyan 20 másodpercek később már csókolóztunk. Körülbelül 21 másodpercek később. De kiszámolja. Az nekem azért ilyen maradandó, vagy mi az, ilyen katartikus élmény volt. Oké, de hisztek-e abban, hogyha ez mondjuk nem így történik meg, mert sok esetben nem, rossz az első csók. Nem, ha így történik, viszont rossz a csók. Hogy igen. Úristen, de jól néz ki, hogy meddig mentek tovább, de igen. hogy mondjuk így borzasztó szarús máról. És akkor így, vagy nagyon tetszik, tehát hogy oké, adok neki még egy esélyt, mert lehet, hogy most csak izgult, vagy majd én megtanítom, vagy azt mondod, nem baj, majd bevesz valamit rá. Tehát, hogy ez ilyen annyira intuitív dolog, nem, hogy ott abban a pillanatban mi történik, és mik az érzések, de hogy én szoktam második esélyt, tehát hogy én nem az van, hogy így azonnal lezárok, és akkor ennyi. Mondjuk nagyon szerelmesek vagytok, minden jól működik otthon, de borzasztóak a szülei. Szerintem tök fontos, hogyha ilyen elsőkre azért az ember föl tud készülni. Hát mit tudom, amikor jött az első gyerekünk, mi már előtte elkezdtünk járni pszichológushoz, meg párterápiára, hogy fölkészüljünk arra, hogy milyen lesz szülőnek lenni, és ne menjen rá a mi kapcsolatunk. Ez elég tudatos. Igen, ez egy tudatos. De hogy pont azért, hogy az első ne az legyen, hogy elfelejtjük, hogy mi hol vagyunk ebbe a hármasba, amivé váltunk. Meg tényleg a kommunikáció, tehát hogyha neked az ő szülével gondod van, akkor azt is meg lehet jó, ez borzasztó toxikus is lehet nálunk, pont nincs így, de hogy azért nagyon sok ilyet látunk, hogy annyira mérgező a szülők hatása, hogy egyszerűen kihat a saját kapcsolatukra. Már nem mehetnek oda. A gyereket hogy küldik el? Te anyád miért ezt mondja? Nekem nem mondja meg a te anyád. Azért, mert hogy ez egy ilyen nagyon érzékeny téma, és hogy valahogy tényleg ez a
anyós vej, meg anyós... Nekünk ez olyan jól működik amúgy. És akkor mi a titok? Hát szerintem a titok az, hogy ugye el kell nekik is fogadni, hogy az ő gyerekeik máshogy nevelik a gyermekeiket, meg hogy más világban nőnek. Ez szerintem az a legnagyobb kérdés egy ilyen helyzetben, hogy el tudják-e azt fogadni, hogy ez már egy más világ, ti már máshogy nevelitek, és hogy mennyire tudnak ehhez ők kapcsolódni. A mi személyes példánkról azért nehéz itt ebben, most csak járt a fejem, és hogy magunkon, és nálunk azért nehéz, mert hogy az elfogadás az nálunk ugye már ott kezdődött, hogy el kellett fogadni, hogy az én fiam az egy fiút fog hazahozni, és a mi szüleink például iszonyatosan meg voltak könnyebbülve onnantól kezdve, hogy látták, hogy ez egy ilyen stabil, jól működő dolog, és mi megtaláltuk egymást hosszú távon. Egyébként nekem az elsőről még az jutott eszembe, hogy a gyerekeimmel kapcsolatban mennyi első van, és hogy most, de hogy konkrétabban, hogy az ő nekik a párkapcsolati életük, amikor majd elkezd kibontakozni, az egy óriási nagy különbség fiús apukának, meg lányos apukának lenni, és most már mind a kettők ugye vagyunk. Ugye lányok, meg fiúk, lányok, nálam főleg fiúk. nálunk, hogy ott van a Hanna kislányunk, és az elkezdem, amikor az a szerencsétlen kislány hazahoz az első fiút, A Marci az már most retteg az első hazahozott és akkor ott fiútól, lesz a két apuka, meg a bátyja, az majd így ott áll, és így szegény fiút sajnálom, hogy meg mind kell majd átmenni, vagy lány, mert meglátjuk, hogy mit hoz az a fiút, van egy tök műrej. Nekem még csak 1 éves a kislányom, de én már most attól félek, hogy nehogy hamar veszítse el a szüzességét, és hogy fogom neki elmagyarázni, hogy nem kell sietni. Úristen, mekkora felelőssége van a szülőnek szerintem ebben. Mennyit kell dumálni azért, és hogy ne azt nem tudsz akarja. hatni, mert hogy bármi történhet. Mert hiába hogy a Zsuzsi már túl van rajta, ja. meg a Kati is, és hogy elmondani, hogy attól, mert ők még, és te nem vagy még kész erre, meg... Neked rosszabb lesz, az biztos. Úgyhogy sok Köszönöm sikert, szépen. húzzunk egy másik kártyát. Utódok. Mit gondoltak ti erről, hogy a mai világban ez hogy működik? Mit kell átadni az utódoknak? Milyen mintát kell nekik követni, hogy azutána egy mindenki számára élhető világot jelentsen? Mi most egyelőre ott tartunk, hogy amit nagyon sokan szerintem nem hagynak, vagy nehezen hagynak a gyerekeiknek, hogy legyenek gyerekek. És ezt ők így meg tudják élni. És hozza az a szülői közösség, ahova jár a gyerek? Tehát, hogy mindenki így gondolja? Nem feltétlenül. Nem feltétlenül, de szerintem ez nem is baj. Egyébként nekem az a tapasztalatom, hogy nagyon szépen megszűrik a gyerekek azt, hogy milyen barátaik lesznek, milyen közegük lesz, az alapján, amit otthonról hoznak. Aha. Tehát én azt érzem, hogy a mi gyerekeink nagyon, tehát leginkább az olyan gyerekekkel kapcsolódnak, akiknek utána így meglepő módon mi is a szüleikkel egyébként elég jól el tudunk. Hát a vége ez lesz. Mondjuk ez egy picit megnyugtató számomra, hogy ez akkor működni fog, csak ugye sokat látsz, hogy elég, ha elviszed a gyereket az óvodába vagy iskolába, és akkor nem köszön a szülő, nem ül arrébb, nem megy arrébb, és akkor ebből már az jön ki, hogy a gyerek ugyanezt fogja De csinálni. az, hogy mennyire fogékony egy gyerek, az szerintem attól függ, hogy otthonról ő mit hoz. Tehát a gyereknevelés meg a szülőség szerintem egy ilyen iszonyatosan őszinte munka, és nagyon magad felé kell őszintének lenni, akkor is, amikor gyereket vállal az ember, meg akkor is, amikor neveli azt a gyereket, amikor már ott van a családban, és abban is, hogy mit szeretnél átadni a gyerekeidnek. Viszont a legnehezebb nem is nekünk, hogyha olyat csinál a gyerek, amit otthon nem láthatott, és nem érted. Nekem volt olyan, hogy egyszerűen nem értem, hogy miért viselkedik így a gyermekem, amikor én nem mutattam neki ilyet soha. Nem viselkedtem úgy az anyukájával, nem viselkedtem úgy senkivel, és nem láthatott olyat semmilyen szinten, vagy... Megverte a Dórit? Az én gyerekem csinált olyat a kiskorában, hogy így random oda ment a és adott neki egy pofont. De ez teljesen normális. Oké, de én ezt nem tudtam, és Hát mindig ez kerestük a válaszokat, hogy az oké. én gyermekem, akit próbálok úgy nevelni tényleg, hogy következetesen, hogy miért csinál olyat, amit tőlem soha nem láthatott. Miért csinálja neked az Azért, mert nem tudja a tettének a súlyát, ő teljesen más, azért szocializálódik ennyi idősen, hogy ezeket megtanulja, hogy nem lehet oda csapni. De hogy egyébként szerintem itt ezt most azért röhög az Ádám, mert hogy Nem azért röhögök, mert hogy történt, szerintem hogy egy ez költői ilyen volt a kérdés, mint hogy ilyen konkrét Dr. persze. Marci választ adja erre. Nem akarok Dr. Marci választani. De hogy szerintem, amikor az Andis ilyen dolgokat csinált, vagy a Hanna, akkor én mindig kicsit jobban így elszégyeltem magam, mondjuk akár egy játszótéren, hogy akkor az ember... Még azt mondta, sose csinált még ilyet. Naponta harmadik volt. És ilyet be, hogy Dóri.
De az Ádám meg ezekre tökre nem reagált, és mondta, hogy basszus, ez tök normális, amit csinál. De szerintem nagy különbség van között, hogy oda rohanok a gyerekemhez, és felkapom, elszaladok vele, és a bokorban jól összeszidom. Meg az is más, amikor még a másik gyerek is azt látja, hogy én megbeszélem vele, hogy ilyet nem csinálhatsz. Én amit ehhez akartam egyébként hozzáfűzni, hogy nekem az nagyon fontos, hogy legyenek olyan emberek körülöttem, akiknek van mondjuk szakmai háttere a gyereknevelés kérdésében, vagy gyerekekhez kapcsolódóan, és hogy tudjak hozzájuk fordulni. Húzzunk egy másik kártyát, én azt mondom, hogy nyugodjunk meg. Félretegyem? Vagy Igen. Szembesítés. Jó, ezt még sose húzta ki senki. A rendőrségi szembesítés jut eszembe. Olyan miért? Sok ilyen volt már? Na Ádám, meséljük a bűnügyeidről. Láttalak a kék fényben, onnan mondtál te nekem. Nem volt szerencsére még a teljes dobozom se keresett a rendőrség. Az első tervünk az volt, hogy ebben a beszélgetésben mondd el a másiknak valamit először az illető, de azt az elvetettük már, hogy azért az paragy. kicsit erősnek éreztem. Kicsit durva lehet. Most ha van ilyen, akkor nyugodtan mondjátok. Hát ki kívánkozik most valamivel? Most úgy érzem, hogy kijön valami. Szerintem nincs. A 10 akárhány év után sajnos, Marci, nyitott könyv vagyok. Még egy kicsit gondolkodom rajta. Addig mondjátok, ha bárkinek eszébe jut valami. Mert ezt te írtad, ezt nem én írtam, hogy a lebukás, tehát hogy amikor valamire rájövök, és én azzal szembesítem a másikat, Akkor mit csinál? hogy akkor mi történik, és hogy onnan visszahozható-e bármi. Vagy hogy mennyire viszi tovább a másik a hibás, meddig viszi a sztorit úgy, hogy már tudja a párod, hogy itt valami. Nekem a szembesítés meg a lebukás, ez szóval, hogy nagyon áthallásos arra, hogy most akkor megcsalt és szembesítem és lebukott, de én nekem most az járt a fejemben még, hogy nagyon sok olyan pillanat van, amikor az ember mondjuk saját magában nem ismer föl dolgokat, egy párkapcsolatban, hogy hogyan működik, és akkor egyszer csak a másik kiteszi az asztalra, akár egy vita keretében, vagy akár jobb esetben ugye meg tudják ezt beszélni, hogy hát te most így viselkedtél, és te így szoktál viselkedni, és szerintem nekünk azért voltak ilyen pillanatok, hogy szoktál ilyet csinálni, és aztán a másik az meg... Ez milyen nehéz, igen. Kell szembesülni azzal, hogy ő ilyen. Igen. És sok ilyet kapok, és én mindig harcolok azért, hogy ez nem így van. Mert hogy én egy teljesen másokból kifolyólag viselkedtem, vagy tettem, vagy mondtam úgy, és ez... Mi amikor most éppen nem járunk együtt terápiára, de volt egy idő, amikor jártunk együtt, Marci még járt, de volt, amikor együtt jártunk, és ott, hogy én azt gondoltam magamról, hogy én magammal is egy ilyen szuper őszinte ember vagyok, a Marci felé is nagyon sok mindent én kirakok az asztalra. És, én is ezt gondolom magamról. De mindig meg kell hallgatni ugye a másik felet is erről utána. Persze, sajnos meg kell, igen. De így is az volt egyébként a legilyen katartikusabb pillanatai ezeknek a leüléseknek, mindig azok voltak, amikor így feltételezek én is dolgokat arról, hogy az ő fejében mi van, és én azt szerint cselekszem, meg reagálok rá, és aztán kiteszi az asztalra, hogy hát nem, mert ő egyébként teljesen máshogy érzi magát ebben a helyzetben, és vice versa. És nekünk volt nagyon sok ilyen, hogy egyszerűen attól, hogy ott ült egy harmadik fél, így rengeteg mindenki került az asztalra, amitől nem is a motivációkat, hanem így a működését a másiknak jobban értettük. És azzal is nehéz volt egyébként szembesülni, hogy én váltok ki dolgokat, amire én aztán azt gondolom, hogy ez teljesen belőle jön, és úristen, ez engem mennyire zavar. Szóval ez nehéz. Ezt azért értem nagyon, mert hogy dolog. Nekem mindig van egy ilyen kulcsmondatom otthon, hogy ne akard jobban tudni, hogy én mit gondolok. Mert mindig a másik meg akarja magyarázni, és ez nagyon veszélyes víz, hogy merre terülődik egy ilyen veszekedés, vagy egy bármilyen szituáció, hogy ne akar jobban tudni, hogy én mit gondolok, mert én tudom, lehet, hogy az nem volt szép, vagy nem volt helyes, de attól függetlenül ezt hagyd meg magamnak a lehetőségét annak, hogy én ezt tudjam, hogy miért gondolom. Amit te is mondtál, hogy mit váltasz ki, hogy te nem azzal a céllal, nem azzal az indokkal, nem azért viselkedtél vele úgy, de belőle annyira más dolgot váltott ki, és ezt borzasztóan nem is tudod kontrollálni, és egyszerűen el kell, hogy fogad, hogy a te akármennyire vagy jó indulatú, mert nekünk sok ilyen vitánk van, vagy több ilyen vitánk van otthon, hogy én a legnagyobb jó indulattal, segítségnyújtással próbáltam valami felé terelni, és vagy mondani a Dórinak, a feleségemnek bármit. Nála ez annyira máshogy csapódott le, amit én nem tudtam megetni, hogy de hát én tényleg akkor se. Ez szerintem egyébként még akkor nagyon rossz, hogyha például nálunk az volt, hogy
Én 30 évesen ismertem meg a férjem, és én 30 évig hordoztam egy bizonyos tulajdonságot, ami egy nagyon rossz tulajdonság. Sokat hordozom, csak az egyik, igen. És ő azzal engem szembesített, amikor összeköltöztünk, hogy ha ezt én nem vetkőzöm le, akkor mi nem tudunk együtt lenni. Mi volt ez? A flegmoságom. Tök sok ember mit csinál? Én biztos, hogy nem vagyok olyan, te hülye vagy, nem vagyok flegma, hagyjál már. Hogy képzelsz magad? Igen, tehát hogy vagy ez van, vagy pedig hiszen nagyon sokan azt mondják, hogy te nem vagy, de én nem vagyok. Tehát, hogy annyira nagy önismeret kell ahhoz, hogy az ember magában nézzen, azt mondja, hogy oké, most leülök, átgondolom, hogy én milyen vagyok, és hogy ezen változtatni tudjon a másik. Sokan képtelenek erre. És hogy vagy az van, hogyha én neked így nem vagyok jó, akkor hello, tehát hogy ugye az a tök könnyű, hogyha engem így fogadjál, mert én ilyen vagyok, és hogy mennyire kell ahhoz a másikat szeretned, meg akarni, hogy te változtass egy olyan tulajdonságodon egyébként, amivel felnőttél. De nem kell mindent szerintem elfogadni, ebben viszont igaza van annak, tehát hogy nem mondtad, hogy mindenre azt, hogy engem így fogadjál. Csomó mindent elfogadok, én, ő is bennem, de azt, hogy mindent fogadjál, mert én ilyen vagyok, akkor te nem is, tehát akkor megint lehet az, hogy te nem szeretsz elég, én nem vagy kompromisszumképes, blablabla. Én mondjuk azt nem gondolom, hogy teljes ilyen tulajdonságokat ki kell venni emberekből, meg hogy meg kell változtatni a másikat, hanem ez az összecsiszolódás, hogy mi együtt hogyan tudunk ezzel a dologgal együtt létezni, az fontos. Ön dönt. Pont erre ezen viccelődtünk, hogy ki hova üljön, és akkor Ádám mondta, hogy én ide. Hát akkor ez meg is húzzunk egy őt. Kell valakinek dönteni egy kapcsolatban? Lehet teljes egyenjogúság egy kapcsolatban? Lehet alá-fölé rendelt viszony egy kapcsolatban? Mennyire normális az egy kapcsolatban? Erre 10 kérdésre, hogyha most így meg tudnátok egy 2 mondatba válaszolni. Nem, csak hogy nagyon sok aspektusa van ennek is. Eddig is izzadtam, és egyre jobban. Még jobban izzad? Most, hogyha a mi kapcsolat, mióta ismerjük egymást? Nem tudom, 10 pár éve. Nem kiszámoljam. 10 fölött. Hogy a mi kapcsolatunkat is elnézve, én inkább ilyen ciklikusan gondolkodom erről. Hogy ez változó. Tehát nekünk is nagyon sokszor volt olyan, hogy valakinek a szempontjai erősebben érvényesültek, vagy valaki éppen egy olyan szakaszban volt az életében, amikor egy kicsit határozottabb volt, vagy jobban el tudta mondani az igényeit. Területei, vagy? Igen, szerintem azért közöttünk 6 év különbség van. Én 6 évvel idősebb vagyok. Igen. Ezt tisztázzuk. Én vagyok 6 évvel idősebb az Ádámnál. Amikor találkoztunk, akkor az Ádám volt 21. Én voltam 27. És nagyon másról volt az életünk. Úgy gondoltam, hogy én döntök nagyon sok mindenben, ahogy így megyünk előre. Azért idősebb vagy? Azért, mert idősebb vagyok, meg hogy nekem volt akkor olyan állásom, már dolgoztam, és hogy érettebb voltam. És hogy így teltek az évek, ez volt nagyon nehéz, hogy ugye az Ádám is lediplomázott, elkezdett dolgozni, stb. Hogy az ember ezt így átengedje a döntéseket, és ezen így tök sokat dolgoztunk, és terápián is nagyon sokat beszélgettünk erről, ilyen párterápiáról van, jártunk, és ez most így tök jól működik már, vagy én egyre jobban átengedem, sőt most már így ilyen tök jól átment az egész. De és kellett egyébként átengedni, tehát hogy mondjuk te nem érezted magadat már kényelmesen ebben a helyzetben, hogy mindig megmondják, hogy most ez az, azt te is akartál mondani, vagy... Én erre is gondolok, amikor ez ilyen ciklikus egy kicsit, hogy igen, tehát hogy nekünk volt, de hogy ez több ilyen kisebb periódus is volt, és én most nem területekre gondolok egyébként, hanem általánosságban, mert hogy mi fejlődünk, tehát hogy mindenki fejlődik egymás mellett is, tehát változnak az emberek, és akkor néha ez egy kicsit jobban összeér, aztán néha el lehet menni egymástól egy kicsit messzebb, de tehát az a fontos szerintem, hogy mindig találjuk meg azt az egyensúlyt, ahol így visszatalál. De ti azt mondjátok, hogy nem kell, hogy kiosztott szerepek legyenek egy párkapcsolatban, hanem ez mindig váltakozzon, és akkor működik jól, hogyha ez ilyen itt is, ott is, tehát nem az van, hogy... Én azt mondom, hogy ez személyiségfüggő, nálunk ez működik. Igen. Tehát, hogy azzal a mi személyiségünkkel ez tök jól működik, ahogy az Ádám megfogalmazta, de vannak más. Az egy másik szempont, hogy nekünk, szóval, hogy melyik terület, mi mind a ketten azért, hogyha van véleményünk, azt úgy elég határozottan szoktuk képviselni egymással szemben, viszont azt érdemesnek tanulni, mondjuk a mi példánkból én ezt látom, hogy kinek mi az, ami tényleg igazán fontos. Lehet-e hosszú életű egy olyan kapcsolat, ahol nagyon markánsan jelen van
alá-fölé rendelt viszony. Én szerintem ez működik, és amit a Marci mondott, hogy ez abszolút ilyen személyiségfüggő. Tehát, hogyha úgy találja meg magát, vagy úgy találja meg egymást két ember, hogy ők ebben komfortosak, tehát hogy én azt gondolom, hogy az a jó, hogyha ebben így komfortos mindenki hosszú távon. És ha ez így őszintén és jól működik, és tudnak erről beszélni. Hogyha van egy komfortos alá-fölé rendelt, mint amikor két nagyon erős egyéniség van, nem? És ott viszont azt nagyon nehéz lehet leboxolni, hogy ki. Vagy nem tudom, hogy ez így ego kérdése egyáltalán, vagy... Szerintem ebben nagyon sok ilyen nemi sztereotípia is van, hogy vagy a férfi szerepek, a női szerepek, hogy ez főleg ma Magyarországon, hogy ez azért hogyan működik, hogy azért azt hallott tulajdonképpen, hogy a férfi döntsön az bizonyos kérdésekben, a nő meg nevelje a gyerekeket, de hogy szerintem ez egy tök jól kezd most már így felépülni, hogy ez azért már egy ilyen teljesen másképp, és személyiségektől függ, és nem nemi szerepektől, vagy nem a nemektől függ, hanem attól, hogy milyen az ember személyiség. Igen. Utolsó kártya, srácok. Nagy könyv. Olyan szépen néztek egymásra, esküszöm nektek tényleg, hogy... A kapcsolatunknak a nagykönyvébe egy csomó mindent így érdemes szerintem följegyezni, hogy ami utána majd előre tud vinni, meg amihez így vissza tud nyúlni az ember, és hogy mindenkiben lakik egy kisgyerek, aki teljesen máshogy tud viselkedni, és tulajdonképpen így belülről irányítja az embert a legkomfortosabb, meg a legnehezebb pillanataiban. És szerintem nekünk a nagykönyvbe így az indult el mondjuk néhány évvel ezelőtt, hogy így felírogattuk egymásnak a kisgyerek tulajdonságait, hogy mi az, ami úgy triggereli a másikat, amivel utána tényleg nem tud mit kezdeni, tehát hogy mi az, amivel úgy tudunk valamit kezdeni, hogy higgadtan megbeszéljük, vagy mi az, amivel szembesíteni kell, vagy mi az, ami egy vitában teljesen partalanná teszi az egészet, mert hogyha ezt bekapcsol, akkor onnantól kezdve nincs értelme semmiről beszélgetni, mert nem fog átmenni az üzenet. Nekem ez az egyik része a nagykönyvnek, hogy ezeket így felírogatjuk ide. A sok szép emlék mellé persze, amit viszünk magunkkal. Én amíg gondolkodsz, elviszem egy picit szomorúbb irányba ezt, a nagykönyv téma körét, a nagykönyv kérdését, hogy hisztek-e abban, vagy szabad-e, lehet-e abban hinni, hogy egyrészt minden rossz, meg minden jó okkal történik, és hogy ez valóban úgy van, hogy ez direkt meg van írva nekünk, és ez azért kaptuk ezt, hogy mi ebből tanuljunk és menjünk tovább, vagy azért van, hogy azt ne csináljuk? Én a második felével teljesen egyetértek, hogy mindig tanuljunk belőle, hogyha valami rossz történik, abból is, ha valami jó történik, mert hogy ha valami jó történik, akkor szeretném, ha újra jó megtörténne ez a jó, és akkor tanuljuk meg, hogy ezt hogy lehet. De ez egy tanítás, vagy egy jel arra, hogy ne csináld? Szerintem egy tanítás, nem? Mondok egy nagyon rövid sztorit, ez nem párkapcsolati. Múltkor engem egy autó majdnem elütött. Tettem be a gyereket az úton, és ahogy sötét volt, és ahogy léptem hátra, 5 centire ment el egy teherautó 60-nal a kis utcában mögöttem, és üvöltött a csávó, hogy húzzam be az ajtót. De hogy ő nyilván látta, hogy én ott állok, csak leszarta, és nekem ennyi múlott az, hogy nem gázolt halálra az autó. És utána napokig azon gondolkodtam, azon amellátom, hogy vajon ez egy jel volt arra, hogy én valamit rosszul csinálok, és erre megtanított, vagy ez egy ilyen isteni csoda, hogy én ott nem haltam meg. Tehát segítséget kaptam valahonnan, hogy én nem haltam meg, vagy ez egy ilyen intőjel volt, hogy figyelj, nagyon nézzél körül legközelebb. De a kettő nem zárja ki egymást egyébként, tehát nem kell vagy-vagy. Lehet nekem, egy tök igen, nekem úgy volt, de meghallgatom, hogy... Hát ez tök nagy szerencse, de ugyanakkor ebből tanulnod kell neked is, hogy korom sötétben, nem tudom, én másik oldalról vett ki a gyerek. Én értem, de nem bízhatsz mindig a másikban. Neked saját magadba kell bíznod, és a te gyerekedet, az a te felelősséged, hogy őt biztonságban tud, ne a Gézától, a taxisofőrtől váld el, hogy őt biztonságban tudjon titeket, szerintem. Én ezzel egyetértek, vagy én erre jobban tudok kapcsolódni. Tehát, hogy azt, melyikre? Arra, hogy arra, amit az Orsi mond, hogy én nem gondolom, hogy ennek oka van azon túl, hogy figyelmetlen a kamionsofőr, és őt valahogy úgy nevelték gyerekkorában, hogy nem igazán veszi tudomásul, vagy valahol úgy alakult az élet, hogy nem veszi tudomásul a maga körülötti környezetet. Én elég takaréklángon vagyok spirituális. Az baj, ebben én is. Tényleg? Nem vagytok én spirit? Nem, abszolút és ilyen Egy kicsit akkor odaülnék hozzájuk, jó? Tudomány-driven. Nem viszem túlzásba, de én azért inkább. És én egyébként nagyon csodálom azokat az emberek, akik tudnak, tudnak, mert ugye szerintem egy annyira csodás dolog, hogy
hogy így belehinni dolgokba, meg ilyen azért nagyobb egészségesen összefüggéseket. nyomom ezt. Én azok az emberek, akik vallásosak tudnak lenni, és el tudnak járni a templomba, és tudnak Tudod, hinni. ezek az emberek ilyen boldogak, és mindent kizárnak. Én nagyon irigylem. Meg mennyi mindenre találnak magyarázatot így, nem? Tehát, hogy ez így milyen könnyű. Én tökre irigylem azt, aki tényleg őszintén tud hinni, és bármilyen Istenben is, de hogy őszintén tud hinni ebben. Mert hogy nekem ez nem megy, vagy én nem tudok hinni, én tök másképp vagyok húzalozva. Én azt gondolom, hogy ez a nagykönyv, hogy ezt mi írjuk ezt a nagykönyvet, és minden egyes lépését, és hogy minden okokozat történik, és néha történnek véletlenek, amikor jön ez az autó, és ott valószínűleg te hibáztál abban, hogy hátra kellett volna nézned szerintem. De hogy én ezekben nem szoktam így túl sok mindent belelátni. Én egyébként azért nem tudok hinni az ilyen okokozatiságban, mert hogy nekünk van 2 örökbefogadott gyerekünk, és hogy én teljesen... Ez egy döntés volt, amit ti meghoztatok, és nem pottyant. Hát az én részemről igen, Hát de hogy én igen. ezt nem vagyok hajlandó elfogadni, hogy az én gyerekeimmel okkal történt az, ami történt velük. Tehát érted, az én gyerekeimet nagyon kicsi korukban elhagyták a vér szerinti szüleik. Nem, bocs. Tehát az Andris esetében igen, de a Hanna esetében az anyuka egy tudatos döntés hozott, és nem elhagyta, hanem úgy döntött, hogy... Ő úgy döntött, hogy hogy ez az a kettő között nagyon nagy de hogy különbség. most ezt általánosságban de akkor mondtam ebben fel. felsmerült soha az bennetek, vagy akár mással kapcsolatban, most nem kérdeztetek, hogy ez azért történt, hogy aztán nektek a ti életetekbe bekapcsolódjon ez a gyermek. Én azt gondolom, hogy ez egy csodás dolog, hogy mi összeterelődtünk így az életben, de hogy én ettől igen baromi szerencsésnek érzem magam, és egyébként ilyen szempontból nagyon-nagyon hálás vagyok mondjuk a Hanna anyukájának különösen, mert ő ráadásul minket választott, tehát ő látott minket és ismert minket, és ő minket választott, tehát én neki tényleg végtelenül hálásak vagyunk. De most inkább arra gondolok, hogy az a hely, tehát hogy ezt ilyen kozmikusan értettem, ezt az okokozatiságot ebben a szituban, hogy az a helyzet is fenn kellett, hogy álljon, hogy ő úgy döntsön, hogy lemond a gyermekéről, és az Andrisnál ugyanez, hogy lemondott a gyermekéről. Igen, tehát, ez most is rossz hangzik, de más szerencsétlensége vagy hibái, ami szerencsénk lett. Meg az ő gyerekeké. Tehát ez nem csak a tiétek, inkább a gyerekeké lehet. Igen, de hogy ebbe akkor mi úgy tűnnénk, hogy mi akkor így megmentjük őket. Mi nem azt akartam, hogy nem sugalom ezt, de hogy alapvetően... De azért szerintem mindenképpen jobb családban felnőni, mint egy árvaházban, vagy egy otthonban. Biztos, szerintem senki nem vonja kétségbe, igen. Hát meg szerető közegben, tehát annak ez semmi más sem nem abszolút. számít. Én csak arra gondolok, hogy ki mit csinál, a meg legjobb hogyan az lenne, hogy olyan körülmények lennének, hogy nem kéne a gyerekekről lemondani senkinek, mert mondjuk amilyen nehézségekkel találkozik az életben, azt segít valaki megoldani. Hát de Marci, nagyon köszönjük, hogy itt voltatok. Nagyon sok jó gondolat hangzott el, és örülök, hogy ti ennyire szeretitek egymást. Látszik egyébként, hogy egymásra néztek, meg ahogy itt működtök. És mint hogy olvasnátok egymás gondolatában, nem? Hogy így egymásra néznek, és hogy tudnák, hogy mire gondol a másik. Szuper pár vagytok, és tényleg köszönjük, hogy beszéltetek velünk egy jót az Édes Négyesben. Köszönjük. Én megkedveltem őket. Eddig is szimpatikusak voltak, de hogy élőben látni ezt a szeretetet, tiszteletet, hogy egymással néznek, hogy egymással beszélnek, szerintem ez igazán például. Abszolút, én most először találkoztam velük, és nekem tényleg az jött le, hogy nagyon szeretik egymást, ilyen minta kapcsolat az övék szerintem. És mindenről tudnak beszélni. Igen. Jövő héten jövünk a következő Édes Négyessel. Láttam már olyan kapcsolatot, amire azt mondtam, hogy inkább csináljátok meg külön-külön a saját egyéni célotokat, vagy bármi vágyaitokat, vagy bármit meg kell valósítani, és együtt fogtok maradni, mint hogy elváltok, véget ér bármi, ami eddig összekötött titeket, és akkor utána meg egyénileg. De nem az a lényeg, hogy együtt oldjad meg, ne külön-külön? Tehát azért egy párkapcsolatban nem tudsz mindent együtt megoldani. Az világos, Erre azért rá kellett jönni. Mert ugye a kísértéskártyára mutat, hogy inkább valaki menjen félre egyszer, Én azt mondom, hogy valaki inkább menjen félre egyszer, és inkább beszéljék meg otthon, és maradjanak együtt még 10 évig, vagy örökre. Szerintem ne beszéljék meg otthon, szerintem ez maradjon titok. Férfiként én el tudom képzelni, hogy van egy, nem tudom én, egy bakancslista, és abban van egy, nem tudom én, édes hármas. Ha van egy olyan intelligens párbeszéd a párkapcsolaton belül, hogy mondjuk azt mondja a pár egyik tagja, hogy figyelj, nekem ez no way, nem fér bele, én nekem más az értékrendem, nem. De egyébként lenyelem, hogy neked ezt az életedbe ki kell pipálni, nem tudom én, és azt gondolom, hogy egyébként
beleférne. Tehát, hogy így miért nem? Csabi, Tehát, jövő hogy... szombaton akkor. A Swinger klubban találkoztok, igen. Hát a szokott helyen, szóval ne felejtsétek el feliratkozni a csatornára, lájkolni, és hát megírni ugye kommentben, hogy ezekről a témákról ti mit gondoltok. Lesz itt minden. Az Édes Négyesnek a Kioszk Budapest adott otthont.